Nos, sziasztok gyerekek! Az rám, hogy Dominik V59, és ez itt a legelső videóm. Öm, Mostan még így egy kicsit izgulok, mert hát ez a legelső videóm, de mondjam el a fő dolgokat. Nos akkor, az rám, hogy Dominik V59, és Minecraftet fogok videózni. Tudok magyarul, szlovákul, rengeteg videóm lesz magyar, szlovák is, mindenféle. És rengeteg kérlek arra titeket, hogy rengetegen subscribe-oljatok, vagy hát iratkozzatok föl, mert nekem rengeteg videóm lesz, és nem tudom, hogy lesz-e nem időm, hanem mert én olyan hosszú videókat, már nekem olyan sok kafapályám van, szóval be akarnak mindent mutatni nektek, és ezzel akarnám reprezentálni. Ezért kiszámoltam, hogy 5 perces lesz. 3 percet szánok magyarra, és 3 percet szlovákra. Szóval szlovákok is, meg magyarul is. Igen, tudok szlovákul, magyarul, németül egy kicsit, angolul is egy kicsit, és jó van, hagyjuk. Minecraftot fogok videózni, itt-ott azért valami World of Warcraftet is, ha még lehet, hogy lehúzom, és lehet, hogy még kiderül, hogy hát fogok valamiket videózni. Hát meg mit mondjak? Jaj, igen, subscribe-oljatok sokan, rengeteg pályám van. Mit is akartam? Jaj, igen, még ezt akartam nektek megmutatni, de csak ebben a videóban így, hogy hogyan nézek ki. Csak ezt egyetlen egyet, hogy hogyan nézek ki, aztán végeztem, ma többször nem fogom mutatni. Itt-ott azért fényképet fölteszek. Na akkor sziasztok! Ezzel nem, hogy Dominik V59, és Minecraftot fogok videózni. Ez az egyetlen olyan nem videóm, amiben fogok mutatkozni, meg itt-ott azért fogok föltenni micsoda, mi a raja? YouTube-ra videókat, van lesz saját kanálom is, igen. Van Skype-om is, azt is mindjárt megmutatom. És Facebookom is lassan lesz, de hát azt még nem tudom, hogy hogyan fogok csinálni, na akkor X. És akkor megmutatom a Skype-omot, ha valaki akar, akkor jelölhet. És én is fogok feltenni kérdéseket, meg ti is tegyetek. Ja, és igen, a videóban mutattam, kedvenc pulóverem van rajtam. Na akkor, ágyút már 3 perc. Fú, gyerek. Igen, ez a nevem, Dominik 593. Sajnálom. Nos, akkor itt vagyok én. Itt vagyok én. Elolvashattok majd mindenkit. Tudok magyarul, szlovákul, minden. És úgy látszik, hogy a magyarból ennyi is lenne. Jó? Na, csátok akkor. Ahojte všetci, volám sa, že Dominik V59. Budem natáčať Minecraft. Prosím vás, aby také sú to, že subscribe, alebo že neviem čo. No na to klikajte veľmi veľa, lebo ja budem mať veľmi veľa fotiek či videí, ktoré by som vám chcel ukázať a dúfam, že sa bude vám ľúbiť toto, čo vám ukážem. Áno, budem natáčavať Minecraft. Mám sa, že Dominik 59. Ešte ukážem aj, že jak vyzerám, ale len v tomto videi. Vo viacom nie. Ahojte, volám sa Dominik 59, na zdravie. A budem natáčavať Minecraft, niekedy World of Warcraft. A dúfam, že sa vám bude ľúbiť tento channel a že veľmi veľa mi subscribe. A potom vám ešte volačo ukážem.
No, čo sa s týmto stalo? Dobre, už je 5 minút, dobre, ešte toto, že mám Skype. Keď chce, tak niekto môže mi ja som že Dominik V59, ale ináč som Dominik Kraft. A už je 5 minút, takže zatiaľ ahojte, dúfam, že sa vám bude ľúbiť a veľmi veľa subscribe prosím. No, takže ahojte.